Idziemy. Farhadullah Hüseyin. Farhadullah Hüseyin. Jó reggelt mindenkinek! Спасибо вам огромное за ваше такое приветствие, за ваше такое позитивное настроение. Köszönöm szépen itt a felépítést, köszönöm nektek a pozitív kisugárzásokat. Как вы себя чувствуете? Hogy érzitek magatokat? Как первый раз на таком событии, на таком семинаре? Hogy érzitek magatokat, hogy Помогать. integessetek, hogy jól vagytok? А кому понравился семинар, можно вас попросить встать. Álljanak fel azok, akiknek tetszik a szeminárium. Majdnem mindenki talál, Почти всем понравилось. majdnem mindenkinek tetszett a szeminárium. Друзья, я в двух словах представлюсь. 11 лет назад сам я впервые побывал в таком семинаре. До бизнеса я работал обычным врачом. 11 évvel ezelőtt kerültem be először az első szemináriumra, a hétvégi szemináriumra. Előtte orvosként dolgoztam. Я из маленькой деревни рядом с городом Симферополь. Pici faluban születtem, nőttem fel Szimferopol városa mellett. В школу я ходил пешком 4 километра каждый день. Iskolában minden nap 4 kilométert kellett gyalogolnom oda-vissza. Потом ездил в университет на электричке каждое утро. Az egyetem látogatása közben hévvel kellett minden reggel bemennem és visszajönnöm. Я думал, что если я получу диплом врача, в моей жизни будут деньги. És biztos voltam benne, hogy ha megkapom az orvosi diplomámat, akkor pénz lesz az életemben. Но не получилось так. Hát de sajnos ez nem jött össze. Я с самого детства мечтал вообще о том, чтобы быть состоятельным человеком. Gyerekkorom óta arról álmodtam, hogy tehetős ember legyek. Поэтому, когда я понял, что диплом врача не сделает никогда меня богатым, я начал искать другие возможности. És amikor tudatosult bennem az, hogy a diploma, az orvosi diploma nem fog tehetőssé tenni engem, akkor elkezdtem nézelődni más lehetőségek iránt. Я таксовал, занимался предпринимательством разным, Taxisztam, vállalkoztam, különböző vállalkozásokat csináltam. работал в фармацевтической компании. Egy farmakológiai cégnél is dolgoztam. И до этого бизнеса я научился зарабатывать максимум $2500 со всех своих источников. És a Forever előtt maximum $2500 tudtam keresni havonta, az összes forrásomból. То есть мне было чуть больше 30 лет, и я не имел ни малейшего представления, как зарабатывать больше, чем $2500. Picit több volt, mint 30 éves voltam, de elképzelésem nem volt, hogy lehet több pénzt keresni, mint $2500. А я мечтал о $5000 в месяц. Én viszont abban az időben $5000 álmodtam. И когда мне показали такой бизнес, я подумал, а вдруг я смогу здесь зарабатывать плюс $2000. És amikor megmutatták nekem a Forever-t, azt hittem, hogy ebből a vállalkozásból hozzá tudok tenni még plusz $2000 a bevételekhez. Мне показали бизнес-план, мне понравилась идея бизнеса, у меня не было никогда в жизни опыта подобного предпринимательства. Bemutatták a marketing tervet, tetszett az ötlet, soha nem volt korábban tapasztalatom hálózatépítéssel. Я начал звонить, приглашать людей на встречи, Elkezdtem telefonálni, hívni az embereket találkozóra, и тут начались происходить непонятные для меня вещи. és ebben az időben kezdtek történni számomra megmagyarázhatatlan dolgok. Люди, с которыми вроде до этого я нормально общался, вдруг переставали брать от меня трубку. Azok az emberek, akikkel normálisan kommunikáltam mindidáig, nem vették fel tőlem a telefont. До меня начали доходить какие-то слухи, что я занимаюсь какой-то херней. Valami hülye gondolatokat kezdtek felém továbbítani, hogy mindenféle hülyeséggel foglalkozok. Секта, пирамида, какая-то косметика. Szekta, piramis, kozmetika.
И даже те люди, которые в принципе заинтересовывались этим предложением, они почему-то не подключались ко мне. És még azok az emberek is, akiket egy picit érdekelt ez az ajánlat, még ők sem csatlakoztak hozzá. И я уже начал подозревать, возможно, что-то со мной не то, или, возможно, ну, это не мое. Elkezdtem gyanakodni arra, hogy elképzelhető, hogy bennem van valami probléma, vagy ez a vállalkozás nem nekem van kitalálva. И совершенно случайно я попал на похожий такой семинар. És tök véletlenül bekerültem egy ilyen szemináriumra, ahol ma vagyunk. Чтобы вы понимали мое мышление до такого семинара, когда мы стояли в очереди, я своей знакомой, когда услышал, что там играет громкая музыка, я своей знакомой говорю: Евелина, по-моему, мы куда-то не туда приехали, по-моему, это все-таки секта. És amikor sorban álltam, hogy bejutassak a terembe, bent hallottam, hogy hangosan vibral a zene, az ismerősömnek azt mondtam, hogy figyelj, több mint valószínű, hogy rossz helyre jöttünk, és tanítom azt, hogy ez egy szekta. Если тебя будут угощать какими-то печеньками, ни в коем случае ничего не És ешь. hogyha valami kekszecskével fognak téged kínálni, nehogy hozzájuljál. Я человек с высшим медицинским образованием. Látom, felső orvosi végzettséggel rendelkezem. Я преподавал в университете медицинском. Tanítottam is az orvosi karon, И я нес такой бред. és képzeljétek el, ilyen hülyeségeket beszéltem. И вот тот семинар в моей жизни, он сделал две вещи со мной. Az első szeminárium kettő dolgot tett az életemben. Первое, я понял, что в этом бизнесе нормальные люди. Az első, amire rájöttem, hogy ebben a vállalkozásban normális emberek vannak. Обычные люди просто те, которые хотят чего-то в жизни. Egyszerű emberek, de azok az emberek, akik többet szeretnének az élettől, Не сумасшедшие, nem bolondok, не фрики, nem veszettek, хорошие люди. jó emberek vannak ebben a vállalkozásban. Даже лучше многие здесь, чем там. Sőt, sokkal jobb emberek itt, mint odakint a világban. Второе, что я понял на таком семинаре, то что если я не добьюсь в этом бизнесе уровня менеджера, это значит причина именно во мне. A második, amire rájöttem a szemináriumon, hogyha nem tudom elérni a menedzseri szintet, akkor velem van a baj. Потому что на этом семинаре я встретил огромное количество людей разных возрастов, с образованием, без образования, то есть которые не были чем-то лучше, чем я. És ezen a szemináriumon különböző emberekkel találkoztam, vidámokkal, gazdagokkal, sikeresekkel, tehát különböző emberek vettek körül, ami jó benyomást keltett. То есть я поверил на таком семинаре, что у меня тоже есть шанс в этом бизнесе. És ezen a szemináriumon hittem el, hogy van lehetőségem ebben a vállalkozásban. Но предстоит работа, нужно будет делать этот бизнес. De természetesen a munka vár rám, tehát csinálni kell meg ezt az üzletet. Что нужно будет получать отказы, Tehát, hogy kapnom kell meg a neveket, что нужно предлагать людям эту возможность, показывать. hogy az embereknek fel kell kínálni ezt a lehetőséget, megmutatni ezt a lehetőséget. Но если я приложу достаточно усилий, то я смогу стать менеджером. Я поверил в это. De, hogyha épp elég erőt fogok ráfordítani, akkor menedzser tudok lenni, tehát elhittem magamról, hogy menedzser tudok lenni. И третье, что я понял на таком семинаре, на первом своем семинаре, то, что этот бизнес, это не просто способ подзаработать там 1000 или 2000 долларов. És a harmadik dolog, ami tudatosult bennem a szemináriumon, hogy ez nem egy olyan vállalkozás, ahol ilyen plusz 1000-1500 dollárt lehet keresni. На таком семинаре я увидел людей, которые не год, не два в этом бизнесе, а которые 10, 20, 30 лет в этом бизнесе. És ezen a szemináriumon láttam olyan embereket, akik nem 1-2 évig, hanem 5-10-15 évet csinálták már az üzletet. Люди, которые не просто зарабатывают 1000 или 2000, а люди, которые полностью изменили свои жизни. Az az emberek, akik nem csak pénzt keresnek, hanem ennek az üzletnek köszönhetően az életüket tudták megváltoztatni. Они учили своих детей в лучших университетах мира. Ezek az emberek a világ legjobb egyetemein tanították a gyermekeiket. Жанет училась в США. Zsanet például az Amerikai Egyesült Államokban tanult. Они покупали дома в разных странах, в разных городах. Különböző országokban, különböző városokban vettek ingatlanokat. У Атилы просто невероятный дом в Испании.
Attiláék rendelkeznek egy fantasztikus villával Spanyolországban. Ну, ты там находишься, это как будто музей. Дворец. Gyakorlatilag az az érzésem, amikor ott vagy, mint hogy egy palotába vagy egy múzeumba kerültél volna be. Ну, там хочется вот рассматривать элементы, там, плитки, элементы колонны, то есть это нереально. Tehát úgy képzeld el, hogy minden egyes négyzet centiméterét, elemét, durkolás, csempre, díszeket felhatod a szemed, mert gyönyörködni szeretnél, mert egy alkotás. Что в этом бизнесе люди покупают себе лучшие автомобили в мире, лучшие. Ebben az üzletben a bevételeknek köszönhetően a legjobb autókat vásárolják a világon. Ferrari, Lamborghini, Rolls-Royce. Ferrari, Lamborghini, Rolls-Royce. То есть я понял, что этот бизнес, это может быть шанс в моей жизни изменить и мою жизнь тоже. És arra jöttem rá, hogy ez egy szansz lehet az én életemben is, hogy igazi változásokat tudjak végezni. И когда я это понял, я вцепился в эту возможность как последний шанс в моей жизни. És amikor ez letisztult bennem, akkor most ugye úgy belekapaszkodtam ebbe a lehetőségbe, mint hogyha ez lenne az utolsó lehetőségem az életben. И я понимал, что, может быть, я не все понимаю. Pontosan tudtam azt, hogy nem mindent értek ebben az üzletben. Я понимал, что, возможно, будут какие-то вызовы, трудности. Tisztában voltam azzal, hogy lesznek kihívások, nehézségek. Возможно, моя мотивация сегодня будет высокой, а завтра, может быть, она будет низкой. Hogy egyik nap magas motiváltságnak örventhetek, másnap pedig a mínusz alatt lesz a motiváltságom. И я хотел получить максимальные гарантии, я хотел себя застраховать. Tehát én maximális garanciákat, maximális biztosítást akartam megszerezni önmagamnak. И я принял решение, что я не буду этот бизнес строить своей головой, своим мышлением, своим пониманием. És hoztam egy döntést, hogy ezt az üzletet nem a saját fejemmel, nem a saját felfogásommal fogom építeni. Я понял, что если я буду экспериментировать, вносить что-то свое, то я могу проиграть. És rájöttem arra, hogy ha elkezdek valamit kísérletezgetni, saját magamtól valami újdonságokat beletenni, akkor benne van a pakliba, hogy vesztek. Я понял, что мне нужно стать таким солдатом. Megértettem, hogy nekem katonává kell változnom ebben az üzletben. То есть мне нужно взять систему и сделать максимум, чтобы не испортить. Tehát rájöttem arra, hogy fel kell vennem a szisztémát, és maximálisan elkövetni mindent, hogy el ne rontsam ezt a szisztémát. В этом бизнесе я получил очень много друзей, классных, знакомых. Ebben a vállalkozásban rengeteg új barátra tettem szert. Благодаря продукции я забочусь о своем здоровье. Я себя великолепно чувствую в свои 43 года. A termékeknek köszönhetően fantasztikusan érzem magam 43 éves fejjel. Изменилось мышление, изменилось окружение, появилось видение, появилась уверенность в завтрашнем дне. Megváltozott a gondolkodásmódon, megváltozott a környezetem, megváltozott a felfogásom, megváltozott a jövőben való biztonságérzet. За 10 лет около 30 тысяч долларов я вложил в мозги вот на таких семинарах. 10 év alatt körülbelül 30 000 dollárt költöttem el személyiségfejlesztési szemináriumokra, mint ez a mai. И больше миллиона долларов заработал. És több mint $1 millió kerestem. Мы благодаря этому бизнесу сегодня можем выбирать, где жить. Ennek az üzletnek köszönhetően pontosan ki tudom választani azt, hogy hol akarok élni. У нашей младшей дочери двухлетний англоязычный преподаватель с первого дня. 2 éves lányoknál angol anyanyelvű előadó tanár Dajkája van. Средняя дочь учится в школе, ежегодное обучение 12 тысяч долларов. A középső lányok egy olyan iskolában tanul, ahol az éves tandíj $12,000. Сын учится на стоматолога, тоже платно. A fiúk fogtechnikusi vizsgát tanul, ami ugyancsak fizetős.
Благодаря этому бизнесу мы сделали зубы маме 20, больше 20 тысяч долларов. Meg vállalkozásnak köszönhetően teljesen rendbehoztuk a fogait édesanyámnak, ami több mint 20 dollárba kerül. Любой человек, которому больше 40, больше 50 лет, ну там, индивидуально, но большинство людей нуждаются в новых зубах. Tehát átlagban 40-50 éves kor felett sajnos, de többnyire az emberek új fogakra van szükségük. И не делать, потому что нет денег. És többnyire azért nem hozzák rendbe a fogakat, mert nincs pénzük. Необходимо стать взрослым человеком просто. Fel kell nőni a feladathoz. У детей не bывает денег. Ugye a gyerekek nem rendelkezhetnek bevételekkel, nincs pénzük a gyerekek. Необходимо взрослое отношение к бизнесу. Tehát egy felnőtt hozzáállást igényel ez az üzlet. Необходимо просто одну вещь принять в этом бизнесе. У нас есть за кем следовать. Tehát egy dolgot meg kell fogadni tudatosan. Van kit követnünk ebbe az üzletbe. У нас есть протоптанная дорожка. Van egy kijáratot utunk. Николас Пегич, Attila Gedafalvi, Готика Gedafalvi. Berkics Miklós, Didófalvi Attila, Didófalvi Katika, kitaposott út. Они уже зарабатывают с этого бизнеса много лет, они и дальше будут зарабатывать с нами или без нас. Ők már hosszú évek, évtizedeken át keresnek ebből a vállalkozásban, és a jövőben is keresni fognak sok pénzt velünk vagy nélkülünk. У вас есть билет на следующий семинар? Figyelj, megvan már a következő szemináriumra minden? Если у вас нет билета на следующем семинаре, вы, ну или вам этот бизнес просто не нужен, окей. És hogyha nincs meg a jegyed a következő szemináriumra, figyelj, akkor többé valószínű, hogy nincs szükséged erre az üzletre. Но если вы хотите реально преуспеть в этом бизнесе и у вас нет билета на следующем семинаре, вы сам себе враг. És hogyha igazi sikereket szeretnél elérni ebben az üzletben, de nem rendelkezel még jegyen, akkor a saját maga ellensége vagy. Если вы хотите преуспеть в этом бизнесе и у вас нет билета на следующем семинаре, вы самоубийца. Ha eredményeket akarsz elérni ebben az üzletben, de nincs meg a jegyed, akkor ne haragudj, de öngyilkos jelölt vagy. Если вы не купили эту книгу, это значит, что вы не понимаете, что такое обучение, вы не понимаете, что такое исследование, у вас нет никакого понимания, что такое лидерство. Ha nem vetted meg a Barbosa könyvet, akkor fogalmad nincs arról, hogy mi a önképzés, mi az információ, mi a vezetőség, vezetővé való váláshoz szükséges dolog. Сергей Солович сказал, в этом бизнесе речь идет о лидерстве. Лидерство начинается с того, что ты должен следовать за другим лидером. Szergej Szalman is elmondta, hogy ez az üzlet vezetésről szól. Ahhoz, hogy vezetővé tudjál válni, első lépés követned kell egy igazi vezetőt. Если вы не следуете ни за кем, если вы не выбираете для себя этот путь, значит вы никогда не станете лидером. Ha nem választottál magadnak vezetőt, nem választottad ki ezt az utat, akkor esélyed nincs vezetővé válni. Я 11 лет в этом бизнесе, и благодаря таким семинарам раз в 4 месяца я кайфую, я не теряю мотивацию, я расту, я развиваюсь, и те результаты, которые у нас сегодня есть, это всего лишь промежуточные результаты, как говорил Миша Бронский, это крошки со стола. És ezeknek a hétvégi szemináriumoknak köszönhetően így élvezem az üzletet, tervezek, lelkes vagyok, és ahogy tegnap Misha Bronski mondta a videón, a mostani eredményeink, ezek csak egy ilyen ideiglenes eredmények, ezek csak azok a morzsák, amik lepattantak a nagyasztalról nekünk egyelőre. Пройдет несколько лет, и вот этот зал, который сейчас есть, это будет маленькая капля от того большого зала, который у нас будет. És egy néhány év múlva ez a terem, ez egy picike kis cseppnek fog tűnni, ahhoz a teremhez képest, amit meg fogunk rakni üzletársaknak. Благодаря нашим наставникам и благодаря их системе родятся горы бриллиантов. A mentorainknak, a rendszerünknek köszönhetően gyémánt hegyek fognak születni ebben az üzletben. Не упусти этот шанс. Kínálják ezt a lehetőséget, kínálják ezt a sanszot.